22-essel, Saruz a 10. 27-essel, és a 11. helyen az összetettet vezető Robert Wickens, a kanadai. És már itt a mező, Robert majdnem beesik Verny mellé. Még egy picit melegítik a fékeket, az utolsó pillanatokat is kihasználják. A Red Bullos autóban tehát Verny, mellette a fehér-kék autóban Bove, aztán a Renault Forma 1-es autójának megfelelő festésben Brandon Hartley, majd piros-fehérben Rossi a szabályoknak megfelelően Ricciardo rajtkockája kimarad, és utánuk jön Kanyavasas, illetve Carroll. Na nézzük akkor, na nézzük azt a rajtot, látjuk a lámpát, remélem, hogy látni fogjuk, hogy mikor alszanak majd ki, egyelőre még a mezőn föl kell állni a rajtrácsra. Ott vannak a kísérletek,